Ez a szak 2010. szeptember óta működik, itt a Színház és Filmművészeti Egyetemen. A Színház és Filmművészeti Egyetem két nagy részre tagolódik, nem csak a nevében, hanem földrajzilag is egy kicsit elkülönülve egymástól, és ez a Szent Király utcai épületben van, és itt székel a mozgóképes látványtervező MA szak. Mozgóképes, ami ugye azt tenné, hogy nagyrészt film, de nem csak film. Az előkészítés, a díszlet, a jelmez, a trükk, a posztprodukció, ez mind ide tartozik. Egyrészt nem volt ilyen képzés, illetve papíron a meglévő díszlettervező vagy látványtervező képzésekben minden benne van a mozgókép is, de hát igazából ez nem volt ilyen képzés. Másrészt viszont az igények egyre növekednek, meg növekedtek. Gondolok itt nem csak a filmekre, hanem a kereskedelmi csatornákra, a kvízjátékokra, a utcai ünnepségekre, a politikai gyűlésekre, ha belegondol az ember, ezekre mind kéne látványtervező, és jelen pillanatban, hogy az ember igazából megnézi ezeket, hát nagyon sokszor azt látja, hogy Manyika a titkárságról mondta azt, hogy tegyenek oda egy művirágot, mert az jól néz ki. Tehát igény az van, ez mondjuk a belföldi, külföldi, hogy egyre több csapat forgat Magyarországon, ez részben köszönhető az adókedvezményeknek, amiket a külföldi mozgóképesek kapnak, másrészt pedig köszönhető annak, hogy hát nagyon jó híre van Magyarországnak a szakembergárdában, munkaminőségben és egyéb ilyen dolgokban. 2 évvel ezelőtt ez már oly mértékben csúcsra járatódott, hogy Szlovákiából kellett áthívni szenikusokat és látványtervezőket, mert nem tudta Magyarországon kielégíteni a meglévő emberek. Tehát igény van rá, és piaca is van, ami nagyon fontos, hogy ez a képzés, ez az, hogy nem úgy fog elmenni, hogy kimennek az iskolából, aztán káposztát fognak savanyítani, hanem valószínűleg a szakmában fognak dolgozni. Olyan hallgatókat várunk, illetve olyan hallgatók is vannak itt, akiknek az előélete nagyon sokféle lehet. Lehet látványtervező, színházi látványtervező például, grafikus, designer, animációs filmes, médiaművész, akár színész, filmes, operatőr, nagyon sokféle felől érkezhetnek ide olyan már valamilyen végzettséggel rendelkező szakemberek, akik szeretnék a tudásukat elmélyíteni. Ugye azért MA, tehát master szintű ez a képzés, mert feltételez egy alapszintű, de felsőfokú végzettséget, tehát egy DA-t vagy egy osztatlan 5 éves képzésben szerzett diplomát. Az egész digitális világ megjelenésével egy paradigmaváltás következett be a látványtervezésben. Ezt a Jancsó Nyika fogalmazta meg egyszer nekem nagyon szellemesen, hogy 10 évvel ezelőttig azt tanították az operatőröknek, meg mindenkinek, hogy amit lát, azt nagyon szépen komponálja meg, nagyon szépen világítsa meg, és nagyon szépen fényképezze meg. A jövő pedig az, hogy amit nem lát, azt nagyon szépen komponálja meg, és nagyon szépen világítsa be, és fényképezze meg. Itt van az tényleg, hogy a szerencsétlen operatőr meg rendező kék háttér előtt valamit próbál csinálni, és nem látja, mi ott van. Mi pedig látványtervezők végig arra voltunk trenírozva, vagy arra utánoztuk magunkat, hogy amit nem látunk, azt mégiscsak látjuk, hiszen mi tervezzük ezt a dolgot. Tehát ez egy nagyon fura helyzet lesz most a jövőben, és ez egy nagyon fontos, hogy ebben az egyetemben, itt ezen az iskolán van összerakva ez a kettő, és együtt tudnak dolgozni. A képzés maga 2 éves, tehát 4 szemeszter, mint egyébként az MA-ban vagy az MSC fokozatokban ez általános. A tanári karból elsőként kell említeni Rajk Lászlót, aki ennek az egész szaknak a létrehozója és az akkreditációnak a végigvívője, aki ugye maga is látványtervező, azon kívül hogy építész. Gotthárd Péter, Enyedi Ildikó, Szász János, Xantusz János, akik a tanári karból betanítanak, és kimondottan az osztálynak az egyik vezető tanára. Esztán Mónika, látványtervező művész, Marinov Gábor, aki a számítógépes látványtervezésnek egy avatott mestere. Itt kell megemlíteni Kende János operatőrt, aki szintén egy workshopot adott a hallgatóknak mind a 2 fél évben, a taviban is és az idejében is.
Az én feladatom pedig egyrészt a hallgatók munkájának, illetve a tanároknak a koordinálása, a workshopok szervezése. A felvételi az több fordulós, mint itt az egyetemen minden szakra. Első forduló az speciális ismereteket és általános ismereteket, rajzi készséget, kreativitást mér, és utána a következő forduló, ez egy személyes beszélgetés, és személyes találkozás, ahol lehetőség van arra, hogy a hallgatók elmondják a szakkal kapcsolatos elvárásaikat, erről a területről való ismereteiket, illetve portfóliót be tudjanak mutatni. Minden óra természetesen más. Vannak előadásszerű órák, amikor a hallgatók ülnek, jegyzetelnek, és mint minden más egyetemen készülnek arra, hogy majd a vizsgán számot adhassanak a tudásukról. Az órák nagyobb része viszont konzultációs jellegű. Ez a mostani óra is, ami mindjárt kezdődik. Ez is egy ilyen óra, amikor a hallgatók a saját egyéni, speciális alkotói programjukat konzultálják meg egymással és velem, és megnézik, hogy ki hol tart, ki milyen problémával találkozik, ez technikai, dramaturgiai, esztétikai, sokféle probléma lehet, és akkor arra megpróbálunk olyan válaszokat találni, ami nem tudom, közös hitünk szerint egy kicsit előre viszi ezt a dolgot, vagy nagyon.